Na, szevasztok gyerekek! Most Survival epizód 2. Nagyon régen volt már Survival videó, meg amúgy se volt annyira sok videó. Itt van velem Nojelke. Elosztott faszom. De jó, nem beszélünk csúnyan, oké, kösz. Na, most mi lesz a cél Survival game-ben, hogy most mit fogunk csinálni? Azt, hogy szerzünk neked egy rakás, de fekete szuszról. Dark Sealed? Nem Dark Steel, hanem Szusztilt. De bro, hey, jó. Na, akkor már Noel az már fel van szerelkezve olyan cuccokkal, hogy betoltok. Szóval, ja. Na, akkor legyen is. Akkor... Fiúk, addig terveztem a poloskát. Na, valamit kéne csinálni, amúgy szerintem menni kéne a public serverre, amúgy meg kéne nézni a Samurai Boss, nem? Nem kéne, mert akkor megötök lesz a víztük. De mondjuk tényleg igaz, mert bányász szarságot kapsz tőle. Nem megyünk valami fasságot. Jó, tösödő. Tösöbö? Na, amúgy ja. Jó, amúgy inkább menjünk Tösöbö. Várjál, mert még zabálok, zabálok. Jó, addig zabálja. Nem tudta. Készen fogál. Zabjálok. Összedöm a vasat. Nem nincsen vas. Elmegyek aludni. Én befekszikom az ágyamba. Én is. Nem tudok. Na, szerintem amúgy, ja. Let's go. Gyere a privátomra. Jó, jövök. Let's go, KJ Battleground. Laga, gigaga. Ugye még mindig tudod, hogy keresztes faszom neve. De éj, jó. Na, akkor kezdjük is. Várjál. Nézzük, először be kéne tölteni a move-okat, mert úgy laggolok, hogy beszarsz. Respawn man. Beszélszoltam. Hey, jó. Random moveset. Jó, gyere random moveset. Jó, azért már van privét pluszom. Hát azt mindenki tudja, hogy egy pay-to-win köcsög vagy, de mindegy. Jaj, te, az M1-em azért az... Várj, ezt így kézélem. Várja, ott a dummy. Dumpa, és pú. Te nem laggolsz? Shitler. Addig megvárom, hogy betöltsön az egész, és mindjárt jövök. Na, itt is vagyok, gyerekek, vagy inkább felnőtte, mindegy. Na, random movesettet fogunk csinálni. Ezt nem árulom el, de nagyon jó move-om. Összes countert, ami cutscene-es. Akkor én nem beszélek. Jaj, Juhu! Szerintem a halálfia vagy. Gyere, szia, hol vagy, Noel? I think I'm dead, bro. Koki, sire. Bam. Psych. De ne, death counter. Sí. Inkább nem veszem fel a hangot. Miért van neked 4 vagy 8 ilyen minériszva? Solar Slave, jó, az nem rossz. Cancer Punch, de bro. Sunset. Kaptam a hülye labdát, napot, szevés tornádó, Solar tűz. És mit vágtál hozzá? Hát az nagyon jó, hát honnan de Na, mi van? Lehet nem mindkettőnknek van ugyanaz. Ja, te! Sheep. A lag, ember, a lag, ez is miattad van. Neked is ez a sunseted van. Amúgy mi az a sunset? Ez amikor... Az mi volt? Hát te robbantottál. De ez ilyenkor robbant? Aha. Nem tudtam. De hú, imádom ezt. GG. De... Ja, ugye ez ezt csinálja. Ja, tényleg ez a izé. Ja, tényleg ez az izé. Last breath, azt a... Hol is vagy? Itt. Nem. Na most azt fogok. Így már hallom, hogy laggolsz. Hát, W cutscene, W.
Jézus. Hm. A fejem az zöld maradt. Az ugye fent. Atom Slave, jó, Normal Na Punch. ne! Na ne! Ez csak... Még kaptam! Kaptam! De... Hát én... Ez kurva jó. Hallod, gyere ide! De... Mi van? Infinity-t kaptam! Hát de jó van, hát az... Ez nagyon jó. Infinity-t kaptam Godzótól. Ez hogy? Na, azért az komoly. Itt a last breath. Szerintem úgy nem sokára menjünk egy normál 1v1-et, nem? Amúgy tényleg, kikapcsolom a random moveset gyors. Stocky Bong, Explosion, Shuriken, vagy mi a tököme? Hol a... Itt van. Stocky Most Bomb. rezeteljén, nem rezeteszkikkelnek. Jó. Ez mi? Hallod, olyan fehéret képernyő, mintha Isten alapútján voltam. Now, let's see what do we can do. Na, Szerintem úgy, hogy megölnek. Vagy na. nem? Várj, én inkább jövök Hero Hunterrel. Én meg addig beveszem a várjál. Köpenyemet felveszem. Felveszem a Purple Scarfot, ami a Sonicnak van. Azt hogy szerezted? A bandages, long flash, mindent felveszem. De ember, ne öljél már akkor, amikor Oh shit. Oh shit. Bam bam bam. Bum burr. Szóval láttam, hogy egy volt. Ne. Jaj. Oh ne. Time save life. Because all... Jaj, ne. Azt szerintem áron, ne. Majdnem. De neked hogy vannak ilyen módjaid? Hogy töltődnek ilyen gyorsan? Hát a Hero Hunternek gyorsan történik. Jó van, akkor de... Spamelj! Jó, akkor én is spamelek. Hát spamelje nyugodtan. Jött a anyuka. Az nagyon jó. Jaj, ne. Szia! Yes, GG. Semmi. G. Millionaire. Ringeltenek. Jó. Gyors, gondolok el. Na, ha. Azért. Haha. Ez mi? Persze neked ez mindig. Hát nem, mert eldesseltél, az a baj. De azt nem értem, hogy nekem hogy ilyen fos a wifi, és te hogy nem használod ki? Hát mert valaki többet fizet a wifi-ért, valaki meg nem, így viccelek. Gyere. Bam. Pum. Jó. Pukeko. Nem beszél. Shit. Aha. Ne. Ó, szerintem egy GG. Ja. De neked bezzeg mindig sokáig tart a hogy hívják. És így fel is elmegyed. GG. Ezt nyerted. Jó. Elismerem, ezt te nyerted. Az hogy? Szépen és okosan. Na, kikaptam az embertől, hát ez nagyon jó. Gyere a felsőt, gyere. Ennyi lett volna ez a videó. Ne felejtsétek el lájkolni, feliratkozni, és írjátok le a kommentben mi a nevetek, mert lehet egy nagy giveaway lesz, mert fogok osztani Robuxot az embereimnek. Szóval ennyi lett volna ez a videó. Noel, te is köszönjél. Csösszök. Sziasztok! Yeah!